amelyet a hazaiak vezethetnek. Mota kapja meg, túljut az emberén, be is tudja tenni a labdát, és jön a hétvezni ezt az akciót. Itt lehet látni, amint Germi. Sávorral a váltás, Mota jó pozícióban, be is dobja. Nyújtott egy héttel ezelőtt a kinti meccsen, ez meg egy nagyon szép labda volt. A kapufáról pattan ki. Nagy Máté. Sajnos Nagyatádon még nem tudja a kapufa. Volna. 8-at, most ők ketten járatták a labdát. Mota nem tudja bedugni ők is. Ezt azért tegyük hozzá. Mota. Ott. Mota csak bemutatta a paszt. És akkor váltás vissza az eredeti lövőre. Nagy Máté 2-t bedobott, 1-et kihagyott. Egy BL szereplő csapattal a Veszprém egyik riválisától. Szerencsére gyors válasz Filipe Mota. Nyitja most a második félidőt. Dimitrievski leüti még egyszer, aztán be a beállósnak, 7 méteres. Szép játék. Egyértelműen belvédekezésről. 10 perccel a vége előtt lehet egyenlíteni. 10-10 volt az állás a nehezen még meg kell dobni. Igen, persze ez ezen a meccsen nem olyan egyértelmű, 3 kimaradt 7-essel. Ez jó. A portugál nem rontotta el. Dimitrievski. És ez is bent van, kapussal együtt. Most Filipe Mota perceit éljük. Na most a védelemre odafigyelni. Eddig nem sikerült még. Mota. Jó. Fej fölé. Behúzta.